meg legyen szilverizes kötények, fotó nézzék ki jól, jó? Zöld, fehér, és a papír egy kicsit piros sírva. Igaz, Gábi? Hogy van? Pálfi Csaba kollégánk, a fűszerkereskedésnek a tulajdonosa találta ki ezt az ötletet. Körülbelül olyan 75-80 kg húsból és fűszerekből kevertük ezt a kolbászt. A Zoencom segítségével itt van egy húsfeldolgozó Csíkszentmiklóson. Náluk a gyárba kavartuk össze, azért 80 kg húsnak egy gép kell kézzel, ezt otthon kicsit nehéz lenne. És körülbelül 3 órát utaztunk, tehát ők besegítettek, hogy géppel összekavartuk. Töltöttük, és a fiúk most teszik fel. Most fogják össze a rácsot, ami majd készül a sülés. Tehát szorosan összefogjuk a két rácsot, tudjuk forgatni rajta, és így nem tud elmozdulni a kolbász. Akkor van baj, amikor forgassuk, akkor szakad el a bél, vagy törik el a kolbász. Természetes disznóbélben van töltve úgy, hogy az meg van áztatva, meleg vízben, az nem szabad. Tehát egy szakmai kérdés az, hogy milyen szépen vezetik a töltött kolbászt, a töltőcsőben. Tehát itt már a hölgyeknek és az uraknak több évi tapasztalatuk van, hogy a kolbász ne szakadjon el. Receptünk az nagyon egyszerű. Van egy egyszerű, hagyományos kolbászunk, ami a hagyományos recept szerint, tehát a meglévő sóbors, fokhagyma és társai párosítással együtt valósult meg. A második az egy kicsit különlegesség, mondhatnám úgy is, hogy kuriózum. Nem vagyok informálva afelől, hogy volt-e hasonló sütve, ez egy aszaltszilvás, telemeás, köménymagos kolbász lesz. Mi már csináltunk próbát, kóstolgattunk, nekünk ízlik, reméljük, hogy a kedves nézőközönségnek és az itt levőknek is ugyanúgy, és sőt, a zsűriknek még inkább fog. Ez tudom, hogy a jó kolbász ízva. Mi is bizony rokokos kenyérem. Nem eszednék le a kolbászt, ugye? A kolbászunknak szívünket, lelkünket beleadjuk, és mint ahogy az előzőekben a zsűrinél is elmondták, mi összetartozunk. Tehát ez egy összetartozás. Mindenki egyért, egy mindenkiért, és a kolbászban benne van szívünk, lelkünk. Hát a hagyomány az mindig a nagyapámék, a szüleim, meg hát mi is így csináljuk, hát hagyomány a családban. Hát egyértelmű, hogy hús, jó magyar fűszerek, annak a kóbásznak az a lényeg. A kóbászon elsősorban tehát a csapatoknak a megjelenését, asztaltízítést, a higiéniát, az összhangot a csapatnak, és nem utolsó sorban a kézkolbászoknak majd az ízét, zamatát, illatát, állagát fogjuk bírálni. Csapatoknál fogalmazódik meg az ötlet, hogy mit varázsol bele, tehát itt már találkozunk olyan kolbászokkal is, ahol a szépviszi sajtot varázsolták bele a kolbászba, lesz majd mazsolás és csokoládés is, úgyhogy egészen különleges kolbászok fognak majd a zsűri elé kerülni. Igen, még viszik itt a kolbászot. Nem,